A megyei rangadó nagyon szorosan indult az első félidőben, 1-0 volt az eredmény, de a vége aztán 5-1 lett, nagyon sima lett, de gondolom, hogy Darány Antal, a Deac edzője azért nem ilyen eredményre számított, hisz az első félidőben érzésem szerint ott ment el a mérkőzés, amikor rengeteg helyzetet hagyott ki, elpuskázott a csapat, olyan hogy látja? Hát én inkább úgy láttam, hogy a második félidőben 1-0 volt rengeteg helyzetünk, abból igazán értékesítenünk kellett volna egyet. És a már mindent eldöntő második gól én szerintem szabálytalan körülmények közt esett, ezt most bemegyek, itt van a Játékvezető Bizottság elnöke, meg fogom kérdezni, létezik az a szabály, amire én gondolok. Ha nem, semmi gond, csak minket ezzel fegyelmeznek állandóan az atléta dologból, hogy vegyük föl, akkor nincs értelme, hogy rajta legyen az atlétának. Tehát itt arra gondolok, hogy ugye elméletileg a szabály azt írja elő, a lejövő játékos kezébe adja a bejövő játékos az atlétát, úgy történik meg a csere. Ehhez képest ugye a vendégek úgy cseréltek, az egyik a cserezóna egyik szélén szaladt le, a másik szélén be. Még abban sem vagyok biztos, hogy a cserezónán belül cseréltek. Ők ügyesen megcsinálták, tehát egy dolog, csak hogy most ha erre van egy szabály, akkor szabálytalan volt a gól. A második félidőben miért alakult ilyen sok gól különbség a két csapat között? Hát a végére lett sok, ugye, amikor az 5-4-et próbáltuk, de az igazából fegyelmezetlenség miatt ugye az utolsó percben kaptunk 2 gólt, tehát úgy érzem 3-1-ig elég szoros volt a meccs, még akkor is, hogy ugye megkaptuk azt a második gólt, ami egy kicsit visszavetette a csapatot, de úgy érzem, hogy végig partiban voltunk a Berettyóval, nyilván a helyzetkihasználás döntött, ők berúgták, mi meg nem, ennyi a különbség jelen pillanatban a két csapat. A megyei rangadó mindig presztízs mérkőzés, és most is úgy alakult az első félidőben, hisz az ellenfélben több olyan játékos van, aki egykor ugye csapattársad volt. Ilyenkor mennyire pörög föl az ember ezen a mérkőzésen, amelyiknek ugye különös presztízs értéke van? Igen, megyei rangadóhoz méltó volt a mérkőzés, úgy érzem, és mind a két csapat szívta magát, amennyire ilyenkor azt kell, és ebből most mi jobban jöttünk. Én úgy érzem, hogy megérdemelten nyertünk. Nagyon jól küzdött a Debrecen is, de azt gondolom, hogy a két csapat közötti különbség az azért egyértelmű. Voltak meleg pillanatok, ugye nagyon szoros volt az első félidő, és ott a második félidő elején azért volt szerencséje is a Mezeivének, és ugye káprázatosan is védtél. Köszönöm szépen. Volt szerencsénk is, de nem hiszem, hogy ez volt a döntő. A helyzeteinket kis százalékban használtuk is sajnos, 1-0-nál, 2-0-nál, talán hogyha ott hamarabb pontot teszünk a mérkőzés végére, akkor könnyebb dolgunk lett volna utána. Természetesen ők is megpróbáltak mindent, ez így természetes, egy nagyon jó mérkőzést játszottunk. Köszönöm szépen, és további sok sikert kívánok! Kedves nézőink, ennyit tehát a pályaszéléről, még egyszer Mezeivél, a Deac 5-1, maga biztosan gyűjtötte tehát be a végén a 3 bajnoki pontot.